70. jubileumi évét ünneplő Bogyiszlai zenekar utolsó alapító tagja Kovács Ferenc, vagy ahogy mindenki ismerte, Tejes. A tavalyi jeles eseményen sem tudott részt venni és zenélni Kovács Ferenc, a zenekar tamburabrácsása. Idén áprilisban azzal a szomorú hírrel szembesült a zenekar, hogy elhunyt az utolsó alapító tag is, Tejes. Jelenleg Orsos Kis János unokája, Mihalovics Zsolt vezeti a zenekart. Ő idézte fel a zenekar alakulását, és Kovács Ferenc szerethető, egyedi és ikonikus alakját. Bogyiszlón akkor is, még manapság is azért, de nem annyira jellemző, nagyon nagy számban jelentek meg az emberek. Egy lakodalom 4-500 fős embereket csoportosított oda, és itt azért meg kellett szólalni. Tehát itt egy 5-6 tagú zenésznek mindenképp oda kellett állnia. Na most a zenekar azonban az 50-es évek vége felé sajnos megfogyatkozott, nem igazán volt utánpótlás, a vonószenekar, a tamburazenekarok is, és ekkor 69-es években talált egymásra ez a két kisebb létszámú zenekar, így a vonószenekar közül a hegedű brácsa, nagybőgő, a tamburás zenekarból pedig a tambura prima, a tambura brács, és ott is ugye a bőgő, amit ugye pengettő se játszott, pengett fel a bőgőt. Na és akkor jöttek arra az öregek, hogy mi lenne együtt, megpróbálnák ezt így együtt játszani, mert hát 50-60 azért minimum, és akkor cimban most általában hoztak vidékről, mert helyben nem volt, Tolnáról, Szekszáról, és akkor kitalálták azt, hogy játszunk együtt ezekben a lakodalmakban. Hát ez olyan jól sikerült, hogy 69-ben ez a fúzió összejött, és akkor azt követően valóban a zenekar már így működött, és hogy majdnem igazából ezt a zenekari hangzást hallották meg a nagy népzenegyűjtők, népzenekutatók. Nagy űrteljes hiánya. Még igazán felfogni sem tudták a zenekar tagjai, hogy egy korszak lezárult az ő halálával. Nagy űr lesz, egy óriási jelenség volt. Ő az az ember volt még a zenekaron belül, amit beszéltem az elején, hozta ezt a régi feelinget, ezt a muzsikálunk, ezt a szeretek zenélni. És amikor mi mentünk is, sokszor mondjuk a munka után, hogy majd nyugdíja mellett úgy jött, és várta, hogy mikor viszem a zenét, Köröszfinnek nevezett. Hát azért, mert ilyen lógó köröztapán volt, aki régen megjelent a lakodalmakban, azok komák lettek, lógókomák, meg köröztapán, meg köröztfi, és akkor így neveztem. Rajtam kívül aztán nagyon sokan körösznek nevezte egyébként, teljesről beszélünk. És mikor megyünk már zenézni, ahogy ő ezt így mondta. És megjelent, akkor már kicsit fáradtam, és olyan kedve derűt hozott nekünk, ha hajnal 3-kor is már jöttünk, hogy mind nevettünk, és olyan jól éreztük magunkat, hogy nem lehet elmondani. Nagyon fog hiányozni, és mellette természetesen maga a zenei játéka. Ez fájó pont, és én úgy érzem, hogy a zenében azért vannak olyanok, hogy ezt kimondhatjuk ott, azért a pótolhatatlanság az megjelenik. Tehát pótolható mindenki, de a zene ez egy másfajta világ. Tehát ott van mindenkinek egyénisége, van egy különlegessége, van egy tehetsége, és azért ezt ugyanúgy pótolni nem lehet, és nem is kell. Most már mondhatom azt, hogy az unokák maradtunk sajnos. Tényleg így érdekes, hogy a unokák vettük át ezt, és bízom abban, hogy azért, mert van pótlás, ez az unok, a brácsásnak is, a tambura brácsásnak, azért láttuk, hogy már öregszik, és sikerült ugyanúgy egy testvéremet, unokatestvéremet így betanítani erre. Úgyhogy most mi már csak a fiatalok maradtunk, lezárult egy korszak, ez kimondható. Egy komoly korszak zárult le. És most már ott van az égi zenekarban, ő is fönt, a nagypapámikkal is, most biztos néznek, ahogy beszélek is, és lehet, hogy na, jó van gyerek, majd nektek is szépen csináljátok, csak is még fönt húzzuk, és majd segítünk nektek. Mert mindig ott vannak velünk, ezt érzem. Az a sajnálatos dolog még, hogy visszatérek, a legutolsó muzsikálásunk, az a temetésen történt, mert mi elmentünk természetesen a zenekarra, és elkísértük az utolsó útjára. Hát ez nem egyszerű soha, és főleg akkor, amikor az ember sokat átél egy személlyel, és rengeteg sztori jut az eszébe,
Úgyhogy nekünk az utolsó zenénk nem is olyan rég, az így történt. Egyedi és ritka családi örökségnek számít a Bogyiszlói zenekar. A tagok talán legfontosabb feladatuknak azt tartják, hogy nagyapáik útját járják, illetve átadják ezt az örökséget gyerekeiknek. Kicsit megy már a visszatanítás is, mondhatom, mert a generációk, sajnos az a generáció, aki ezt igazán művelte, élvezte és szerette, akinek ez a napi életében fontos volt, tehát mondhatom, az a mindennapokhoz hozzátartozott, azok már nagyon kevesen vannak. Ezek most már ilyen 70-80 éves emberek, akiknek a kocsma világában Bogyiszlón is mindig megjelent például a bogyiszlói zenekar. Hiszen a nagypapámnak rengeteg kocsma, volt a révész kocsma, és ők ott minden este muzsikáltak. Nem meghívásra. Ők elmentek dolgozni, mert ők is dolgoztak egyébként valahol mindegyikük, és este szépen mentek és muzsikálgattak. És jött a vendég, akkor annak muzsikált, nem, akkor magunknak is muzsikáltak. Ahogy egykor a nagyapjától tanulta, úgy most saját fiának a legjobb pedagógiai érzékkel tanítja a közösségbe vitt élő népzenélést. Ezt már többször megfogalmaztam, a legnagyobb pedagógiai módszer, amit ő alkotott spontán. Tehát amikor mutattam, hogy van, nem hallod, ez volt az ő válasza, és nekem hallanom kellett, meg lesnem el tőle mindent. Meg az elején is így tanított, hogy hallásból újjait mutatta, aztán nem engedtem már azt se, csak halljam is. Most elmegyünk egy mulatságba, és azért van olyan, hogy minden zenét ismerni azért az kuriózum, amit azt mondja, mindent ismerünk, és aztán jön egy dal valahonnan, és nem ismerem, és hogyha jól énekel az illet, aki ezt kérek, akkor mondom, hogy énekelj el, és elénekli, akkor mondhatom, már másodszor szinte le tudom játszani. Harmadszor meg már teljesen együtt, mert a zenekar is jön utánunk, és szépen kísérjük. És ez ezért működik. És érzem azt, hogy valóban most, hogy megyünk már a x-edik felé, akkor muszáj az, hogy valahogy ezt mi is adjuk tovább, és természetesen én ezt próbálom továbbadni, és hogy meglepemve, hát a családon belül szeretném mindenképp legelsőnek, mind a gyerek, két fiam is van, illetve van a zenésztársaink között is, ugye testvére vagyunk, ott is vannak azért fiatal srácok, akiket majd megpróbálok arra ösztönözni, és kicsit összekapni őket, hogy azért próbáljatok ti is muzsikálgatni. Mondjuk az én nagyfiam az már elég sokat jár így velünk, ő hegedülgetett, most gitározik, de hát most már vissza akarom rakni a hegedűhöz, mert ez illik hozzánk. Úgyhogy kisebbiket is most hegedülget, bár elég régóta, de most megpróbált cimbalomra tanítani, tehát már vannak elképzeléseim, hogy tudnánk ezt megoldani. A zene szép ajándék, vallja Mihalovics Zsolt. Az, aki élő zenét ajándékoz valakinek, nagy figyelmességről tesz tanúbizonyságot. Arra törekszem, hogy ez az interaktivitás megtörténjen, és megénekeltettem az embereket, és most ki tudja, hogy ott ki van egy nagy koncert, Lázár Szekszárdi Szüreti Fesztivál volt egy koncertünk ott is ősszel, és ott a Béla téren itt lehetett, hogy mindenki énekel, és így lebeg a dolog, és hogy mi kész. Tehát ez ennél szebb nincs. Ez egyen, és akkor meg azt mondjuk, hogy vége van, és akkor mindannyian tapsolunk egymásnak. Na, ez a kölcsönös tiszteletadás. Szóval ezek nagyon nagy élmények egy ember és egy zenésznek az életében. Ez értett tovább, ez visz tovább, és itt érződik azt, hogy van miért, és kiért ezt tenned.